Hát a következő kérdésem pedig ezzel a sziget lezárással kapcsolatos dolog volna, amit a posztban is megemlítettetek, hogy a hatalmas látogatottságra való tekintettel továbbá a ti biztonságotok érdekében a Petőfi szigetet és a lent található színpadokat biztonsági okokból bekerítjük és lezárjuk. Erre miért van szükség, vagy ezt miért csináljátok? Ugye azért a tavalyi fesztivál már a szervezésünk alatt minden rekordot megdöntött, tehát több ember jelenleg nem fér le a szigetre, annyian vannak. Na most ebből eredendően azért én nem tudok még egy olyan fesztivált, rendezvényt az országba, de a világon se, ahol ilyen sok tízezer ember, ilyen szabadon, minden biztonsági átvilágítás nélkül egy zenés táncos rendezvényen, mert azt is fontos kihangsúlyozni, ez papíron, ez egy zenés táncos rendezvény, aminek a megtartása elég komoly, kiemelt 10 000 fő fölötti zenés táncos rendezvény, ez a hivatalos megnevezése, ami elég komoly jogszabályi előírásokkal jár egy ilyen rendezvénynek a megszervezésére. Tehát azért ez nem olyan egyszerű, hogy ide teszek egy színpadot, jön a tömeg, ingyenes, és akkor hú, de jobb bulizunk, nem. Tehát itt azért vannak elég komoly előírások, és azért azt is fontos kihangsúlyozni, hogy ha itt valami történik, annak valakinek szintén felelnie kell, és hát ki felel érte? Én. Szóval a legfontosabb dolog, amiért ezt megléptük, azok főleg saját bőrön tapasztalt dolgok. Hadd mondjak egy konkrét esetet. Az én feleségem és a 2 éves kisfiam napközben délután sétáltak le gyalogosan a hídon 2-3 óra környékén, amikor is részeg biciklisek, részeg rolleresek többször majdnem elütötték. Na most kérdezem én, nem mint szervező, hanem mint apuka, ha nekem a gyerekemet egy részeg rolleres elütné, ne adj Isten eltörne a lába, vagy sokkal komolyabb probléma lenne, de még ha nem is szenvedne maradandó sérülést, akkor én vagy te, mint apuka, te kit tennél felelőst ezért? Hát nyilván a szervezőt, hogy nincsenek meg a biztonsági előírások. Ne menjünk el idáig, valaki a színpadra röpít egy üveget. Mert ugye hivatalosan amúgy csak, hogy tisztázzuk, tehát egy ilyen jellegű fesztiválon üveget kiadni tilos. Tehát én az italpultokban, meg ugye a futrákkosokkal nem adunk ki üveget, de hát bárki behozhat bármit. Behozhat egy sörös üveget, behozhat ugye fegyvert, behozhat bármit. És ugye persze ez itt szép és jó, hogy az emberek, amíg nincs baj, addig nincs baj, de majd ha baj van, akkor kit vesznek elő? Engem. És én, mint családapa mondom azt, hogy én egy ilyen környezetben én nem érzem magam biztonságosan. Akkor, mint szervező, akkor ez hogy? Tehát eljutottunk arra a pontra, hogy annyian vannak, és nem lehet koordinálni ezt az egészet, hogy muszáj meglépni ezeket a biztonsági dolgokat. Tehát az emberek védelme érdekében tettük ezt így, ahogy tettük. És ugye ebből eredendően, hogy zárjuk a szigetet, 0-24 órában biztonsági személyzet van, rendezvény nyitvatartási ideje alatt és kívül, hát ez azért egy hatalmas nagy költség. Tehát ez az egyik indok. És olvastam egy ilyen kommentet, az vicces volt, hát hogy nem lehet behozni szúró- és vágóeszközt, de lent lehetett árulni, vagy lent árultak ugye késeket. Na, tehát azért látszik, hogy nem követik annyira nyomon azért sokan a rendezvényt, mivel nekünk az első dolgunk az volt tavaly, amikor ugye még nem volt zárás, hogy az ilyen jellegű árusokat, azokat teljesen eltüntettük. Tehát a fesztivál biztonsága és a fesztiválozók biztonsága a legfontosabb szempont nekünk, mint fesztivál szervezőknek.